So fogadjatok el sok szeretettel Byron Belka cégünk elnöke. Köszönjük szépen, köszönöm. Hát, hogy vagytok? Szabad végezni? A magazás annyira nehéz lehet nekem. De mindig mondom, hogy ez biztos, hogy lehet hallani a kiejtésemből, hogy ez nem az én anyanyelvem. De itt voltam Magyarországon kb. 15 évvel ezelőtt, és akkor tanultam egy kicsit a népről és az emberekről, és megszeretem ezt a kultúrát és mindent, és hálás vagyok, hogy itt lehetek veletek újra és újra, és átköltöztem ide, itt voltam 2 évig, hazamentem, és amikor 2 gyermekem volt, 2 kislányom, akkor visszajöttünk ide egy évig, és most 4 gyermekem van, és el vannak foglalva, és most nem tudok költözni ide, mivel annyira foglalták vannak. Szóval én, mint az apu, csak utazgátok mindenhol a világon. De mindig, amikor jövök ide, ez egy másik, nem tudom, ez olyan, mint egy másik, hogy házam legyen. Vagy otthon. Igen, ez az. Szóval, I'm going to speak English now. Rátérek az angolra inkább. Megnézzünk, ha ez működik-e. Ha nem, akkor szerintem nem lesz szükségem rá. Az enyém, az volt az enyém, én vagyok a hibás. Mondtam, hogy 4 gyermekem van, elég nagy hangom van. Ez így is működik. Okay, I'm going to have Peter translate for me now. Most megengedjelek. Akkor én fogok fordítani a mai estén. So that we can move a little bit faster, so no one needs to suffer. Egy kicsit gyorsabban tudunk így haladni, senkinek nem kell szenvednie. And sometimes I mix up my words and I might say things I don't really mean. Néha összekeverem a szavakat, olyanokat mondok, amit nem is szeretnék, tehát nem jól tudom a jelentését. I don't want to offend anybody. Nem szeretnék senkinek a terhére lenni. Okay, so guys, I'm 36 years old. 36 éves vagyok. I grew up in a family with 6 kids. Egy olyan családban nőttem föl, ahol 6 gyermek volt. I'm the oldest. Én voltam a legidősebb közülük. We had a lot of love in our house, which is the most important thing. Nagyon sok szeretet volt a mi otthonunkban, ami úgy gondolom, hogy a legfontosabb. I wouldn't change a thing about how I was raised. Semmit nem változtatnék meg azon, ahogyan felnőttem. With 6 kids, you don't have a lot of money. És ugye ahol 6 gyerek van, ott a legtöbb esetben nincs olyan túl sok pénz. So at a young age, I was always interested in how can I make some additional money? How can I? Ezért engem már fiatal koromban is érdekelt, hogy hogyan kereshetnék egy kis plusz pénzt, hogy tehetnék szert valamilyen kis jövedelemre. I've always been interested in business. Mindig érdekelt az üzlet. I've always been interested, obviously, in making sure that there was food on the table. Tehát, hogy mindig érdekelt az, hogy biztosítsam valahogy azt, segítsek abban a szüleimnek, hogy legyen étel az asztalon. And I'm really nothing special. És igazából azt gondolom, hogy nincs bennem semmi különleges. All I can say is there's been a couple opportunities that have been presented in life in front of me. Én azt gondolom, hogy annyit tudok csak mondani így összefoglalásképpen, hogy volt 1-2 lehetőség az életemben, ami ugye elém került. One, I recognized it as an opportunity. Az első dolog az, hogy egyáltalán fölismerem azt, hogy ez egy lehetőség. And two, I did something about it. A második pedig az volt, hogy felismertem, hogy egy lehetőség, és tettem is valamit ezzel kapcsolatban, megragadtam. And I've learned from multi-millionaires. És többszörös milliómosoktól tanultam. I learned at a young age the best way to be successful. Azt tanultam meg fiatalkoromban, hogy a legjobb módja annak, hogy sikeres legyek, is find successful people. Hogy találjak sikeres embereket. And learn from them. És tanuljak tőlük. And so I was taught at a young age how to do some things pretty well from people that had already done it. És én nagyon fiatalon tanultam meg a dolgokat, hogy hogyan kell helyesen csinálni olyanoktól, akik már korábban ezt megcsinálták, és tudták, hogy ezt hogyan kell. And I've had some businesses, I've been able to ride some pretty good trends and make some pretty good money. És voltam benne olyan üzletekben, ahol nagyon jó trendeket sikerült elkapnom, és nagyon komoly pénzeket tudtam így keresni. And when I was
8 years old, Mikor 28 éves voltam, I was getting paid out of over 11 different countries. akkor 11 különböző országból kaptam jövedelmet, And I was hitting the highest ranks in the company that I was a part of. és elértem a legmagasabb üzleti szintet abban a cégben, amelyben ennek akkor tagja voltam. And I don't say that so everybody says, oh, Byron's cool. Nem azért mondom ezt, hogy így dicsekedjem, hogy mindenki azt mondja, hogy hú, hát ez a Byron, ez aztán igazán egy nagyon ügyes fiú. The reason I tell you that is because I'm the one talking to you tonight. Azért mondom ezt el nektek, mert egy ilyen dologról fogunk ma itt beszélni. And I don't know everything, És nem tudok mindent, but I do know something. de tudok valamit, tudok dolgokat, tudok bizonyos dolgokat, Some things have worked for me. és vannak olyan dolgok, amik tudom, hogy működtek már And számomra. I want to share those with you. És ezeket szeretném veletek megosztani. And you know, I know that you've probably been to other presentations before. És azt gondolom, hogy majdnem biztos, hogy mindannyian voltatok már hasonló előadáson, And whoever was standing at the front of the room presenting, és bárki állt elől a teremben, mint előadó, they probably said, what I'm going to share with you tonight is the most amazing thing you've ever heard. és mindenki azt mondta valószínűleg, hogy amit ma be fogok mutatni nektek, az a legfantasztikusabb, legkiválóbb dolog, amit ti valaha hallottatok. Right? Doesn't everybody say that? Igaz? Mindenki ezt mondta? So you probably expect me to say that. Tehát gondolom, akkor azt várjátok, hogy én is ezt fogom mondani, Because I will. mert ezt fogom. Hey, but I don't want it to be just, is this Byron's opinion? De én ezt nem szeretném, hogy ezt úgy tekintenétek, hogy hát ez csak a Byronnak a véleménye. I love facts, I love history. Én szeretem a tényeket és a történelmet. Do you know why? Tudjátok miért? You can't argue with them. Mert azokkal nem lehet vitatkozni. You can't argue with the facts. Nem lehet vitatkozni a tényekkel. So tonight I'm going to show you some facts. Fogok mutatni ma tényeket, And hopefully when you understand the facts, és remélhetőleg, hogyha megértitek ezeket a tényeket, you'll see why we're so excited about what we have here at Rain. akkor remélhetőleg osztani fogjátok azt a lelkesedést, illetve megértitek azt, hogy mi miért vagyunk ennyire lelkesek a Rain-nel kapcsolatban. You'll see why we're willing to invest hundreds of thousands of dollars to start here in Hungary. Meg fogjátok érteni, hogy miért fektettünk be több százezer dollárt annak érdekében, hogy innen tudjunk elindulni Magyarországról. Okay, hopefully you'll understand why we're passionate. Remélhetőleg meg fogjátok érteni azt, hogy miért vagyunk szenvedélyesek. Okay, well, one thing that I've learned in life and in business Az egyik dolog, amit megtanultam az üzletben és az életben, is you got to go out there and you got to help a big problem. tehát, hogyha egy jó üzletet szeretnél, akkor igazából az a feladatod, hogy kimenj és találj valami nagy problémát, amit meg tudsz oldani. If you can help solve a big problem, Tehát, hogyha egy nagy problémát tudsz megoldani, not only are you going to help people, akkor nem csak, hogy segíteni tudsz not embereknek, only are you going to change lives, nem csak, hogy életeket tudsz megváltoztatni, but money is attracted to those people that solve big problems. mert hogy a pénz az tulajdonképpen kötődik, illetve vonzódik azokhoz az emberekhez, akik nagy problémákat tudnak megoldani. And the last few days we've been around been teaching and training and talking to hundreds of people. És az utóbbi napokban ugye több száz embernek tartottunk előadást, tanítottuk őket. We had some amazing leaders here from Asia. Fantasztikus vezetők voltak itt Ázsiából, And I just want akik to itt share with you vendégeskedtek. tonight a few things about what we've been talking to people about, what we're going to talk to you about. Tehát, hogy meg fog mutatni, hogy miről szóltak ezek az előadások, és hát ugye a mai is egy ilyen lesz. And there really is a big problem going on right now. Tehát azt gondolom, hogy valóban van egy nagy probléma manapság a világban, And we really do have an answer. és igazából nekünk van erre egy válaszunk. All right, so let me get into this really quick. Hadd menjek bele akkor a részletekbe gyorsan. Because one of the things that we were learning, that we talked about the last 10 days, Tehát ez az, amit tanultunk az utóbbi 10 napban, amikor itt volt nálunk Suzy Park Ázsiából, aki az ottani területnek tulajdonképpen a legfelsőbb vezetője. the first question is, do you know what kind of oils you're eating every day? Az első kérdés az, hogy tudod-e, hogy milyen zsírokat, olajokat fogyasztasz nap mint nap. Okay, we eat oil every single day. Tehát minden nap Foods. fogyasztunk valamilyen formában olajat. Okay, do you know what kind of oils your body needs, and does your body get it? Tehát, hogy tudod-e azt, hogy milyen olajra van szüksége, milyen zsírokra van szüksége a testednek, és hogy vajon ezt megkapja a táplálékból, amit fogyasztasz. Because here's something that people need to know that I don't think a lot of people know. Mert van itt egy olyan tény, amit az embereknek azt gondolom, hogy tudniuk kellene, de nagyon sokan nem tudják. Okay, the bad oils will kill you. Tehát a rossz minőségű olajok, a rossz olajok azok megölnek, The good oils will heal you. és a jó olajok azok pedig meggyógyítanak. And it sounds pretty simple. Ez nagyon egyszerűen hangzik, It sounds good. jól hangzik,
Okay, that if you know what good oils are, they can be a benefit to you in your life. Tehát, hogyha tudod, tisztában vagy az, hogy melyek ezek a jó olajok, mit értünk mi jó olajok alatt, akkor ez előnyös lehet az életed, ez pozitív lehet az életedre. A lot of times we just live our lives and we really don't realize what's happening. Nagyon sokszor előfordul, csak úgy érjük az életünket, ugye a mindennapjaiknak a rutinba, és nem is figyelünk annyira, hogy mi történik. But if you look back in history, you can see what's really happening. De hogyha visszanézel a történelembe, akkor meglátsz különböző folyamatokat, hogy mik történtek. And I'll show you a couple of those, but there's three main oils that I want to talk about. 3 különböző olaj van, amit így érintenék először is. Okay, the first oil is animal fat. Tehát az elsődleges ugye azok az állati zsiradékok. Animal fat, this is still can be a healthy fat if it's natural. Tehát igazából az állati zsírok között lehetnének olyanok, amelyek egészségesek, hogyha megfelelő körülmények között felnevelt állatból származnának. Okay, but the problem is there's not really very many natural animals out there anymore. Csak ugye az a probléma, hogy tulajdonképpen manapság már nem nagyon lehet természetes körülmények között felnevelt állat. Okay, and what I mean by that is they're fed different ingredients, they're fed different medicines, they're fed antibiotics. Tehát ugye azért, mert ugye az állatokra is különböző gyógyszerek, antibiotikumok és vegyszerek vannak hatással, ez bekerül az ő szervezetükbe, bekerül a zsírjukba, a húsukba. It used to take a minimum of 60 days. Tehát minimum 60 napra van szükség. For a chicken to hatch and it be ready to be Slaughtered. Yeah. Tehát, hogy ugye minimum 60 nap az, ami szükség van egy csirkének ahhoz, hogy felnőjön, és aztán utána le tudják vágni. 60 days or more. Vagy 60 vagy több nap. You know how many days it takes now? Tudjátok, hogy mennyi ideig tart most? 45 days. 45 nap. 45 days. Animals are being fed chemicals. Tehát ugye olyan vegyszerekkel táplálják őket, olyan tápanyagokkal táplálják őket. So when people say, I don't take antibiotics. Amikor mondják az emberek, hogy hát én nem fogyasztok antibiotikumot, tehát én egészséges vagyok. I ask the question, do you eat meat? És akkor megkérdezem mindig, hogy szoktál húst fogyasztani? Because if you eat meat, you eat antibiotics. Mert ha húst eszel, akkor eszel antibiotikumot is, maximum nem tudsz róla. Because when you have a chicken after a chicken after a chicken after a chicken, all right next to each other. Mert hogyha ott vannak egymás mellett a csirkék, ugye úgy szorosan összezárva, ahogy and one gets sick, ha egy megbetegszik, they can all get sick. akkor mindegyik megbetegszik. So you know what they do? Ezért mit tesznek? 80% of antibiotics get fed to animals. 80%-a az előállított antibiotikumoknak azok az állattenyésztőkhöz kerülnek, mert ők adják utána oda az állatoknak. So they don't get sick. Hogy ne betegedjenek meg. So their meat is more tender. Tehát a hús az more tender, lágy. Okay, and that's animal fats. We also have seeds, nuts, vegetable oils. Tehát a következő kategória azok a különböző ilyen magvak, olyan, mint a magyarok például, meg a különböző zöldségből származó olajok. And those can be good too. Ezek is nagyon jók lehetnek. Okay, but once again we've messed with it. De már ezeknél is az van, tehát a vegyszerek hatása nem kikerülhető. You know, I come from America. Én Amerikából jövök. I go to a grocery store to buy fruit. Bemegyek egy boltba, hogy vásároljak gyümölcsöt. Okay, I buy an orange. Veszek egy narancsot. No seeds. Nincs benne mag. Okay, I buy a watermelon. Veszek egy görögdínyét. No seeds. Abban sincs mag. Okay, there's no seeds in anything in America. Tehát Amerikában gyakorlatilag semmiben nincs mag. You have to go to a farm to try to find something that actually has seeds in it. Igazából el kell menned egy farmra, hogy olyan gyümölcsöt találj, amiben vannak magok. And not only that, but the chemicals that they're using on pesticides, herbicides, we're consuming those in our bodies. Tehát a különböző növényvédőszerek, ezeket tulajdonképpen mi is elfogyasztjuk a gyümölcsökön keresztül. Even the natural oils, the olive oils and the healthy oils. Tehát például az olyan természetes olajok is, mondjuk, mint az olívaolaj. They now have preservatives in them. Még ezekben is találhatók tartósítószerek. You go buy some vegetable oil at the store today. Veszel valamilyen ilyen növényi olajat az üzletben. And you go put it in your cupboard. Elteszed a szekrénybe, a konyhaszekrénybe. How long will it stay good? Mennyi ideig lesz ez jó? A long time. Nagyon hosszú ideig. It's supposed to go bad. Elvileg ennek meg kéne roblania.
And if it's been altered or it has different preservatives in it, then it won't. Tehát, hogyha nem lennének benne különböző tartósítószerek, akkor megromlana, mert az olajoknak nagyon könnyen felborul a szerkezetük. Okay, I heard a quote once that I like. Hallottam egy idézetet ezzel kapcsolatban, amit nagyon szeretek. And it says the longer the food that can stay good, so the more preservatives that are in a food. Tehát minél tovább jó egy élelmiszer, minél több tartósítószer van benne. Okay, so the longer a food can stay good, the shorter your life. Tehát minél tovább jó az étel, amit fogyasztasz, annál rövidebb lesz a te életed. All right, which is true. Ami igaz. Okay, and I want to show you something. What they're doing is they're changing fat, so it doesn't rot, so it doesn't go bad. Hát ugye megváltoztatják a zsíroknak a szerkezetét, meg az olajoknak a szerkezetét, hogy ne romoljanak meg, és ezeket a tartósítószereket viszont mi elfogyasztjuk. I don't need to put peanut butter in the fridge. Nem kell, hogy betegyem a mogyoróvajat a hűtőszekrénybe. I can keep it in the cupboard. Simán tartatom a kredencben. For how long? Mennyi ideig? Okay? Because they've turned it into trans fats. There needs to be another trans fats. Tehát ugye ezek azok a trans zsírok, amit mondjuk nálunk a magyaróvaj aztán kevésbé ismert, de mondjuk amit a margarinban talán jellemző. Okay? And your body doesn't know what to do with it. És a szervezet nem tudja, hogy mit tegyen vele, tehát nem tudja, hogy dolgozza fel. It's harder to get rid of. Nagyon nehezen tud megszabadulni tőle. Okay? And you want me to show you what the difference is since trans fats have been introduced into our world? És tudjátok, mi a különbség, mióta a transzsírok elterjedtek a világban? I'm going to show you something. Okay, this is from, let me see if I can get this. This is from the Center of Disease Control in the United States. Let's see here. Okay, it's kind of hard to see. I don't know why this went over like that. Okay, but you get the picture. This is the percentage of obese people. Okay, 10% of the people in California in 1990 were obese. Ez a túlsúlyos. Tehát itt a BMI-ben mérik, tehát It's a body mass index. ez a testtömegindex. Okay, this is CDC, Center of Disease Control for the United States. Tehát ez az Egyesült Államoknak a betegség ellenőrző hivatala, nem tudom mi a magyar hivatalos neve. Okay, now let's look back. Okay, 1990. Tehát 1990-ben ugye ott jelölték, hogy hány százalék túlsúlyos. Okay, this is 10% or more of obese people in each state. Tehát ugye 10 vagy több százalék az adott államban. Okay, this one is 10 to 14%. A 10-14 százalék az a másik szín. See, there's no yellow yet. Ott még nem volt ugye sárga, 20-24 százalék. That's 20 to 24% of the population is obese. That's 25 to 29%. Igen, tehát az 25-29 százalék a lakosságnak. You get the idea. Tehát úgy látjátok Okay, this is 1990. Ez 1990-ben történt. All of these trans fats have been introduced into the marketplace. It's in all our foods now. Tehát most ugye ezt követően váltak ismertebbé ezek a transzsírok, amelyek belekerültek az összes élelmiszerbe. Your body doesn't know what to do with it. It's hard to get rid of. Harder to get rid of. Tehát nem tudja a szervezet mit tegyen vele, nem ezen tudja lebontani. Okay, so let me show you this. And I hope it works. I'm going to push play. Watch as the years go by. It's going to scroll up year after year after year. Okay, pay attention to this. Tehát jönnek sorba az évek, ahogy majd lejátszom ezt. Okay, 20 years. Tehát 20 év telt el. Look at that. Okay? So nobody can tell me that there's not a problem. Tehát engem senki nem tud meggyőzni arról, hogy nincs probléma. For hundreds of years there's not obese people. Tehát több száz évvel ezelőtt nem voltak túlsúlyos emberek, illetve nem ilyen létszámban. Look what happened the last 20 years. Nézzétek meg, mi történt az elmúlt 20 évben. What's changed? Mi változott? The fats that we eat. A zsírok, amelyeket megeszünk. You think that this is just happening in America? Gondoljátok, hogy ez csak Amerikában történt?
You think it's happening around the world. De azt gondolom, hogy az egész világon megtörténik. It's the stuff we feed our kids. Ez az anyag, amivel tulajdonképpen a gyerekeinket is etetjük. It's the stuff we eat every day. Ez az, amit minden nap elfogyasztunk. All right, so we need to do something about it. Valamit tennünk kell ez ellen. First thing we need is we need to know that it's happening. Az első dolog az, hogy felismerjük és tudjuk, hogy ez megtörténik. Did you know this was happening? Tudjátok, vagy tudtátok ezt, hogy ez így működik az utóbbi 2 évtizedben? Okay, this is what's going on. All right. So let me go back to this. That's bad fats. It's bad fats. It's all these things that we're doing. Tehát ezek az egészségtelen zsírok, amiről most beszélünk. Okay, but there's a third type of oil that's the deadliest. De van egy harmadik, a leghalálosabb olaj. Okay, that's petroleum oil. Ez a kőolaj. Okay, so you're probably thinking, I don't eat crude oil. Tehát biztosan azt mondjátok, hogy de hát én nem eszem kőolajat, hát se ezt a Brentit, se a másikat, amit szoktak még nyomon követni. There's no way I'm drinking. That's from my car. Hát én ezt csak az autómba szoktam tölteni, meg tankolni szoktam, meg veszek bele motorolajat. Okay, you probably absorb this oil or eat it every single day. De azt gondolom, hogy minden nap fogyasztasz valami ilyen kőolaj származékot. Do you ever have a drink that's blue, like Gatorade or red or orange or any of that stuff? Ittatok valahol olyan italt, ami olyan más, milyen színű, tehát mint a Gatorade, olyan kékes színű, meg vannak olyan pirosas italok is. Vagy egy szőr. Igen, már szörpök, igen. Those colors are made out of oil. Tehát ezek a különböző színezékek, ezek kőolajból készülnek. Go look at the crackers or the cereals or the cookies you buy at the store. Nézzétek meg különböző kekszeket, sütiket, amiket lehet venni a boltban. And when you read the ingredients, ha megnézitek az összetevőket, if there's an ingredient that has like a letter and numbers in it, tehát hogyha vannak benne betűk meg számok, tehát van olyan összetevője, it's oil. Nagyon sok az kőolaj származék. It's oil. And guys, we're getting it every day. It's in our shampoos, it's in our makeups, we absorb it. It's all over the place. We can't get away from it. Tehát mindenhol jelen van, a samponban, a különböző krémekben, mindenhol ott van, tehát nem tudjuk kikerülni. So even when people say, Byron, I eat healthy. Még akkor is, amikor az emberek azt mondják, hogy Byron, én egészségesen étkezem. I eat fruits and vegetables. Én csak zöldséget, gyümölcsöt fogyasztok. I don't eat meat. Én nem eszem húst. You know, well, you're still getting oils from the pesticides and herbicides that are on the vegetables and fruits. De ennek ellenére bekerülnek a szervezetbe olyan olajok, növényvédőszerek, tartósítók, amelyek a gyümölcsökre mondjuk rá vannak fújva. And even if you were able to wash all that off, és hogyha le tudod ezt mosni mindet, you're still getting it through your makeups, your shampoos, your lotions, your clothes. Akkor is a ruhán keresztül, a ruhából esetleg, akkor a krémekből, a samponokból, a tusfürdőkből, ezek mind bekerülnek a szervezetbe, a bőrön át. Yeah, I go and get my clothes dry cleaned. Elviszem a ruháimat tisztítóba. I get them back, they're all nice and fresh. Nagyon frissek és tiszták, ahogy visszakapom őket. Covered in chemical. De be van vonva különböző kémiai anyagokkal. Put it right on my skin. És a bőrömmel érintkezik, tehát bekerül a szervezetembe. Okay, I don't know if you know this word, but they say that the chemicals used for dry cleaning is labeled a carcinogen. It's carcinogenic. Igen, az rákkeltő hatásúak azok az anyagok, amelyeket a tisztítás során használnak. So here's what I'm trying to tell you. Azt szeretném mondani nektek, You can't get away from it. nem tudtok elbújni ezzel, nem tudtok elmenekülni ezzel. You can't escape it. Tehát egyszer nem lehet kikerülni. Okay, but I'm not a guy about doom and gloom. De én nem vagyok egy olyan fickó, aki... I'm not a guy that's just going to talk about negative things. Ja, oké, tehát akkor persze nem csak azért jöttetek el, hogy elmondjam, hogy van egy ilyen probléma, aztán hazamenjünk, hanem értelemszerűen megoldást is fogok találni. I love life. Szeretem az életet. Okay, life's too short. Az élet túl rövid. I love to eat. És nagyon szeretek enni. Okay, I love good food. Szeretem a jó ételeket. Okay, we just need to become educated. Igazából csak tudatosabbá kell válnunk. Okay, but when we eat these bad oils, ha elfogyasztjuk ezeket a rossz olajokat, rossz zsírokat, okay, we need oil. Akkor szintén olajra van szükségünk, csak egy másik fajtára. All things start to get clogged up in our bodies. Mert minden anyag az lerakódik a mi testünkben. Köszönjük szépen. Okay, and so let me show you what these petroleum oils do.
Hadd mutassam meg, hogy mit tesznek ezek a kőolaj származékok. Is all of us have these different chemicals in our body. We have the women mainly have estrogen. The guys need to have more testosterone. Tehát ezek a női és a férfi hormonok, ugye alapvetően ugye a nőkben az ösztrogénból van több, és a férfiakban meg a tesztoszteronból. Okay, well, what science has shown us is that all these